szükséges azt látni, miként lehet világosan meghatározni a jezsuiták felelősségének új területét. Ez egy nyitott kérdés, amivel a kommunikációs titkárság felelősei tisztában vannak, és amit nyilvánvalóan párbeszédben fognak elmélyíteni a Jézus társasága előjáróival, mondta még interjújában Pater Federico Lombardi. A megtérés ideje, Mátos Balázs atya elmélkedése Nagy Böjt harmadik vasárnapjára. Vasárnapi szakaszunk Lukács szerint Jézus hosszabb beszédének befejezése. Az Úr ugyanis már a 12. fejezet kezdetén megszámlálhatatlanul nagy tömegjelenlétében kezdett tanítani. Újra meg újra visszatért a vagyonról való lemondáshoz, az anyagiaktól való függetlenséghez, hogy hallgatósága bátrabban bízom Istenben, és megtapasztalhassa gondviselését. Másfelől többször szóba hozta az idő kérdését, hogy mennyi ideje marad az embernek a megtérésre, egyáltalán arra, hogy ráébredjen, mi az igazán fontos az életben.